A meleg nyár, bár sok zöldségnek nem kedvezett, az édes burgonyának kifejezetten jót tett. A nyírségi homokon nagy mennyiségben terem a trópusi növény. Ezért jött létre 3 évvel ezelőtt a nyírségi burgonya ZRT, ahol jelenleg közel 100 fő foglalkozik édes burgonya termesztéssel. Az én földemhez ez nagyon megfelel. Homokos, gyümölcsfa, meg ez gyümölcsfa most már ugye úgy nálam annyira nem dominál, de ez az édesburgonya az egészséges táplálkozás egyik fő eleme. Az édesburgonya, más néven batáta, a 6. legfontosabb táplálékforrás a világon. Csak olyan alapvető élelmiszerek előzik meg, mint a rizs, búza, burgonya, kukorica és a manióka. Az előkelő helyet az indokolja, hogy nagyon magas a C, B2, B6 és E-vitamin tartalma. Fontos kálium, réz és mangán forrás. A neve ellenére cukorbetegek is fogyaszthatják, sőt kifejezetten ajánlott a számukra. A sok jótékony hatás sajnos még a zöldség árában is megmutatkozik. Az ára egy kicsit még magasabb a rendes burgonyához képest, mert ugye ezt tudni kell, hogy ezt palántázni kell. Ez nagyon sok kézi munkát igényel, gépesíteni is lehet, de sok a veszteség, a gép ezt kézzel kell szedni, kézzel kell ültetni, és a másik dolog az, hogy nagyon vízigényes. Nagyon vízigényes. Ez fut a földön, mint a uborka vagy a tök. Meleg ugye az általában van, így egész jó melegek vannak mostanában. A vizet azt meg én biztosítom, vagy a termelő biztosítja neki, mert ugye az idén elég kevés volt a csapadék, de ezt csak locsolással lehet megtermeszteni. Locsolás nélkül szerintem nincs. Magyarországon pár éve kezdődött az édesburgonya népszerűsége, jelenleg még kevés étteremben kapható. Angliában pedig már egy 1604-ben kiadott szakácskönyv is említette a növényt. 2016-ban a világon közel 105 millió tonna édes burgonya termet, ennek 67%-a Kínában.